Az utolsó előadás következik, és kollégáim felhívták a figyelmet, hogy nem csak Szegeden van matematika oktatás. A matematika munkaközösségünknek azon része, akik nem Szegedre jártak, azok közül nagyon sokan tisztelhetik tanárukat a következő előadóban, dr. Vancsó Ödönben. Úgyhogy neki is tolmácsoljuk a köszönetet, hogy ilyen remek matematika tanárokat nevelt az Árpád Gimnázium számára. Vancsó Ödön az ELTE Matematika Tanítási és Módszertani Központjának habilitált docense. Vezeti az MTA Rényi ELTE felfedeztető matematika oktatás című projektet, amelyben közel 50 kutató, doktorandusz és tanár vesz részt. Számos tankönyv, feladatgyűjtemény társszerzője, szerkesztője, a matematika didaktika PhD program vezetője az ELTE-n. 5 summa cum laude végzett doktorandusz témavezetője volt, és szám szerint 6 folyamatban lévő doktori kutatást irányít. Témái statisztika, valószínűségszámítás tanítása, a komplex matematika oktatás elemzése és népszerűsítése. Felkérem Vancsó Ödön, tartsa meg előadását. Köszönöm szépen a felvezetést. Nagyon nagy zavarba vagyok, mert igazából Katinak az előadással kellett volna bezárni a konferencián. Szépen megköszöntek Megyko Andrásnak, és egyáltalán mit ez. Én már csak ilyen bokréta vagyok a kalap végén, vagy esetleg egy kis tejszínhab még a torta tetején, ami megmaradt. Igazság szerint nehéz most ezek után, amik itt elhangzottak már az előadás előtt is nagyon sok gondom volt Andrással, időnként mondtam, hogy lesznek kérdéseim és egyebek, mert hogy nagyon nehéz ennyi ember, akik megelőztek engem az előadásokba, akik mind polyáról beszélnek, és ráadásul én leszek az utolsó, hogy valami olyat mondjak, amit nem mondtak előtte. És ez nem könnyű, de nagyon nagy szerencsém van, ezt is el kell árulnom, az életben sokszor volt, sokszor pekhem volt, de szerencsém is volt. Most például szerencsém van, mert amiről beszélni szeretnék, arról hál' Istennek senki nem beszélt eddig. Remélem nem fogják bánni, hogy végig kell hallgatniuk, ezért igyekszem rövidre fogni. És igazából, mivel a zárásban is fölkértek, hogy vegyek részt, tehát lesz még egy PPT majd, ami a zárásról szól, és azt is én fogom vezetni. Ezért most megköszönni, meg egyéb dolgokat majd akkor szeretnék a konferencia zárásakor, tehát most csak az előadásomról lenne szó, miért ideértem most a Pólya Györggyel való találkozáson. Egy picit próbálok én is személyes lenni, itt nagyon sokan voltak már személyesek, hiszen meghatóan személyesek, én ennyire azért nem biztos, hogy leszek, de talán érdekes lesz. Gondoltam, hogy azért mégis elmondok valamit a pályám elejéről. Én nekem szó szerint azért választottam ezt a címet, mert hogy én tényleg virtuálisan találkoztam csak Pólya Györggyel, ahogy nyilván többen mások, de volt, aki elmondta, hogy hallotta élőbe, Lackőcs Miklós például hallotta a Fazekasba. Én csak felvételeken hallottam, csak filmeken láttam, illetve a könyveit olvastam, illetve a könyveik kerültek a kezembe. A legelső az volt, amikor egyetemistaként még a Gondolkodás és a Problémamegoldás iskolája 2 klasszikus könyvet megkaptam, és persze nagyon megtetszett, teljesen beleszerettem. És amikor elkezdtem tanítani a Berzsenyi Gimnáziumban, akkor az első órák egyikén azt mondtam, hogy hát így kell csinálni. Bementem egy 9. osztályba, és a Euler-féle poliéder tételt úgy gondoltam, hogy ez remek dolog, ezt föl fogják fedezni, és elkezdtem csinálni, ahogy a Pólya leírja, hogy mit kell tenni, milyen eszközöket vinni be, mire biztatni a gyerekeket, és azt kell, hogy mondjam, hogy a dolog viszonylag sikeresen is ment, mert 2 diákom fölfedezte a poliéder tételt. Sajnos akkor még nem olvastam a Lakatos Imrének a Bizonyítások és Cáfolatok című könyvét, ez nagy kár, mert tök izgalmas lett volna, és nem 2 óráig tart a Euler-poliéder tétel, mindjárt 30 órát vitt volna el a tanmenetből, ami lehet, hogy nem lett volna megengedett, de ezt egyébként ajánlom mindenkinek figyelme a Pólya könyvek mellett, részben azért is, mert a Lakatos fordította a Pólyát, ez is egy érdekes dolog. Pólya is nagyon szerette ezt az Euler-poliéder tételt, ezt lehet olvasni tőle több helyen is. A Lakatos Imre pedig ennek leírta a történetét. Valaki emlegette már ma délelőtt, hogy a matematika történet, azt hiszem Jóska, hogy a matematika történet milyen érdekes és fontos tud lenni. Ez a Lakatosnak a disszertáció, amit Londonban csinált, amivel lényegében 1500 valahánytól kezdve végigírja, hogy mi történt
a matematikában, és kik mit mondtak a Poliéder tételről, milyen eredmények születtek, de ebben az a zseniális, és azért javaslom minden tanárnak, óvodás, nem is tanítónak, óvónőnek, tanárnak és felsőoktatási embernek is, mert olyan fajta szemléletet és gondolkodást közvetít, ami nagyon kevés embernek van meg a matematikáról. Egyébként Lakatos Imre személy szerint emberként nem volt egy példakép, de azt kell, hogy mondjam, mert ez a könyve, ez egy fantasztikus mű. Abban a szerencsében volt részem 2000-ben, hogy Grenoble-ban találkoztam a Nicolas Balázseffel, aki egy óriási rajongó volt a Lakatosnak, egy híres didaktikus, és gyűjtötte az összes fordítást, mutatta a könyvespolcát, akkor 2000-ben volt 18 nyelvre lefordítva, ő fordította franciára, de azt nem engedték kiadni, mert burbakisták azt mondták, hogy egy lázító, felháborító könyv, ez nem jelenhet meg Franciaországban. Érdekes módon szabad világban is vannak ilyenek, hogy még matek könyv se jelenhet meg, mert lázító. Na mindegy. Tehát ezt a könyvet azért ajánlom mindenkinek. A másik dolog, ami szintén még ebben az első problémagoldás iskolájában volt, a Cauchy-féle ötlettel a számtani mértani középközti egyenlőtlenség bizonyítása. Na ez volt a negatív tapasztalatom. Ez az Euler, ez még viszonylag oké volt, de erre senki nem jött rá, és utána én boldogan megmutattam a táblánál, emlékszem, hogy fél órát írtam, utána megfordultam, és azokat az üveges tekintetet, hogy néztek rám, úristen, az új matektana, hát ez vége, hát itt mire? Egy büdös szót nem értettek. Akkor rádöbbentem, hogy hát igen, azért valamit ezzel a pólyával kell csinálni, mielőtt az ember beviszi az iskolába, mert ez nem egy olyan könyv, mint egy tankönyv, hogy bemész és elmesélsz róla valamit, hanem valahogy erre másként kell készülni. Tehát ez egy fontos tanulság volt, és az egész későbbiek során is életemben végig kísért, hogy a pólyát óvatosan kell kezelni, mert egy nagyon jó és nagyon nagy matematikus volt, és ezért túl okos volt az iskolás gyerekhez. Tehát, hogy rengeteg olyan dolgot, tehát az ő példái olyanok, tényleg zseniális példák, fogok kettőt sajnos mutatni, hát majd én is azt mondom, hogy nem tudom, hogy Jóska mondhatá, hogy csukjátok be a szemeteket, és hagyjuk, de azért mégis elmondom, mert az érdekesség kedvéért célszerű, és olyan könyvet reklámozok vele, ami szintén pólyakönyv, de talán az Ambrus Bandi emlegette az indukciós analógia és a plauzibilis gondolkodás mellett, mert azok kevésbé ismert kötetek, és a példáim onnan lesznek. Na jó, akkor tovább lépnék. A bevezető és a személyes élmény eddig tartott. Na most a folytatásban a Pólya György hangját arra gondoltam, hogy indítsuk azzal, hogy ha már nem találkoztam vele élőbe, legalább hallgassuk meg ezt az embert beszélni egy picit. Itt járt Magyarországon, és Sztár Gyula főszerkesztő úrnak a segítségével sikerült hozzájutnom a felvétel egy részéhez, és majd a következő fóliákon lesznek érdekes dokumentumok. Egyebben közt megláthatjuk, hogy nem csak Wigner Jenőnek volt nagyon szép írása, hanem Pólya Györgynek is gyönyörű írása volt, mert hogy a levelét Sztár Gyulának ezt ki fogom vetíteni. Tehát ez lesz majd a folytatás, és utána jön a matematika, ez az analógia, általánosítás, specializás viszonyai, egy példa a Pitagorasz tétel, egy sajátos bizonyítására, ezt most tudtam meg én is frissen a Lackovics Miklóstól 2 órával ezelőtt, hogy a Erdős Pálnak ez volt a kedvenc Pitagorasz tétel bizonyítás, ő pedig nem szereti. Mondtam, hogy oké, én az erre fogom mondani. És a durva rész, az utolsó 2, de az utolsó azért lesz jó, mert arról csak az eredményt fogom elmondani, ami nagyon szórakoztató. Mélyébe abszolút nem megyek bele. Egyszer Bristoli egyetemi hallgatóknak megpróbáltam előadni, és hát láttam, hogy egy büdös szót se értenek belőle, úgyhogy aztán abba is hagytam. Az analízisbelit viszont azért akarom elmondani, hogy olyan érdekes analógián múlik, amit azért mindenki meg fog érteni, lehet, hogy a levezetés részleteit nézzétek meg a könyvbe. Tehát arra jó lesz ez, hogy meg lehet nézni a honlapon. Minden képletet kimásoltam, egy szövegszerkesztővel beírtam, vagy egyenletszerkesztővel, remélhetőleg nem ütöttem el. Ha elütöttem, az csak az idei borzalmas nyár következmény. 42 fok volt a dolgozószobámban, és nem biztos, hogy elég jól koncentráltam. Na, akkor nézzük Pólya György hangját. Következőkben Pólya György kezdő mondatait halljuk ahhoz az előadáshoz, melynek kéziratát maga Pólya György javította, a bemutatott levélben boríték kivetítve küldte ezt Sztár Gyulának. Ezek a borítékat mindent mindjárt vetitek, de előbb a hangra mennék most. A címe ennek az előadásnak úgy volt rendezetlen emlékek, amikor voltak szíves fölszólítani
tanítani erre, akkor igazán fogalmam sem volt, mit beszéljek, mert én olyan öreg vagyok, és valami újat mondani nem tudok. Kérem, majdnem 90 vagyok, én valami új matematikát mondani nem tudok, újabb matematikát még olvasni sem tudok, tehát valahol az emlékem közül kellett valamit kiráncigálni, és az egyben rendezetlen lett. Bocsánat, nem kellett volna tovább, mindegy. A lényeg volt, azt hallottuk, hogy egyrészt, hogy milyen gyönyörűen beszél 60 év Stanfordi kintlét után, tehát magyarul beszélt. Rendesen magyarul, tehát nem valamilyen töredezett, sorry, my Hungarian is a little bit. Szóval ez magyar beszéd volt. Egyébként ezt lehet hallani azokon a felvételken is, ahol tanít, órát tart, stb. Na, itt van, amit ígértem. Tisztelt professzor úr, ezt írta a Sztár Gyula neki. És akkor a következő lesz a válasz, így nézett ki a boríték. Sztár Gyula szerkesztőség, és Airmail, ott van fönt a címe, First Class Airmailben válaszolt, és így néz ki az írása. Igen, tisztelt szerkesztő úr! Köszönettel küldöm vissza, itt mellékelve a Matematikai Kutatóintézetben tartott előadásom szövegét. Ez, ami azzal kezdődött, hogy miről beszéljek, én hát már olyan öreg vagyok, hogy mondta ezt az ember, aki még 90 éves korában is olyan dolgokat mond. Szóval a szerénység az nagyon nagy erénye volt, úgy látszik Pólyának. Legtöbb kézzel beírott javítást megtartottam, meglehetősen sok további javítást adtam hozzá. Minden korrekciónak megfelelőleg egy felkiáltó jel van a bal oldalon. A legvégén egy lábjegyzetet adtam hozzá a 12. és 13. oldal, kézírásban, a szedő részére, talán jó lesz gépírásban. Oké, még tovább lépek a folytatáshoz. Megköszönni még a Vince Pistának, aki kérem, tessék átadni legmelegebb köszönetemet Vince István professzor úrnak, zárja Vince Pista barátomnak, nagyon kedves bevezető soraiért és sok feladozásaért a szöveggel. Sok köszönet a jól sikerült fényképfelvételekért, minden jó kívánsággal és őszinte tisztelettel, és itt az aláírása Pólya György. Ugye azt hiszem a borítékon láttuk 1969-es levél. Most már 50 éves. Na és akkor itt van csak az érdekesség kedvéért néhány fólia, tehát néhány fóliára kimásoltam a rendezetlen emlékeim, és itt van a kézirat, és vannak benne az ő javításai, hogy mi az, amit picit hagyom. Tehát mi az, ami változtatna, nem változtatna. Tehát lényegében megkaptam, ma úgy mondanánk, a kefele vonatát a természetvilága azon számának, amiben az ő előadása megjelent, és ő javította. Itt a következő oldal. Hát azt hiszem, hogy mivel fönt lesz a honlapon, ezt elolvashatjátok majd nyugodtan, tehát ugye hozzáfér mindenki a honlaphoz. Oké, akkor ezzel nem húznám az időt, mert nincs már nagyon sok. És akkor itt van az alá és a lábjegyzet, és a lábjegyzetet, itt van két irodalom, igen, tehát itt van a vége a levélnek. Tehát ez volt az ő levelezése Sztár Gyulával, és azért gondoltam, hogy ezt megmutatom, egyrészt, hogy a hangját halljuk, másrészt, ugye egyszer már Békéscsabán volt egy konferencia, ott egy hosszabb, 45 perces előadást hallottunk, amikor Budai Nagy Antal gimnáziumbeli diákoknak az izoperimetrikus problémáról egy zseniális órát tart. Akkor még csak 87 éves volt, de olyan szellemi frissességgel és rugalmassággal, hogy elképesztő. Jó. Akkor most áttérnék arra a könyvre, amiből egy képet kivágtam, ez az indukció és analógia, tehát ez nem annyira ismert, mint a gondolkodás és a problémamegoldás iskolája, de pláne tehetséggondozásban vagy felsőoktatásban nagyon hasznos könyv szerintem, tehát érdemes megnézni. Itt azt az ábrát választottam ki, ami az analógia, specializálás és általánosításról beszél, ezeknek a viszonyairól. Egy érdekes példa, és nagyon jó, hogy mindenre tényleg rajzol, és példát mutat. Szóval ott van középen a háromszög. A háromszögnek az analógiája térben kétféle lehet, jobbra-balra, az egyik a tetraéder, amik minden oldala háromszög, a másik meg a gúla, aminek az oldallapjai háromszögek. Az alaplapja az sokszög is lehet.
Ugye ez is elvileg egy analógiája a háromszögnek, csak egy picit tágabb analógia, mint a minden lapja háromszög. Akkor fölé az általánosabb a háromszögnek egy lehetséges általánosítását, egy sokszög, négyszög, ötszög, hatszög. Lefelé pedig a speciálisabb, egy általános háromszög helyett fölrözi egy szabályos háromszöget. Az meg egy specializáció. Oké, tehát, és elég hosszú, de erre nincs időnk. Azért hagytam azt az egy sort, mert az nagyon fontos, hogy ne hanyagoljuk el a bizonytalan analógiákat, de ha igazán hasznokat akarjuk venni, akkor próbáljuk meg tisztázni őket. Erről majd mindjárt lesz szó. És akkor kiválasztottam még egy ábrát ebből a könyvből, ugye ez az, amire azt mondtam, az Erdős Pálnak a kedvenc bizonyítása, a Lackovicsnak kevésbé. Ez a következő, ugye a híres Pitagorasz tétel, hogy négyzeteket rajzolunk egy derékszög háromszög oldalaira, és hogy az átfogó rajzolt négyzet az a másik két négyzet területének összege, hogyha mértékgeometriában nézzük, vagy átdarabolható az a két négyzet a harmadik négyzetbe, hogyha szintetikus geometriáról beszélünk. És akkor azt mondja Pólya, hogy általánosítással és specializálással az analógiát használva lesz egy triviális bizonyítása a Pitagorasz tételre, és azt mondjam, én még nem próbáltam ezt a fénykardot. Ez működik? Nagyon tetszett a szava Jóskának, mi volt, hogy lézerkard? Igen. Na mindegy, én nekem nem működik a lézerkard. Hol a piros? Itt a piros, hol a piros? Ja, látom. Megjelent valami, köszönöm szépen. Tényleg az. Na itt van az általánosítás, hogy nem négyzetet rajzolok, hanem valamilyen alakzatot, de minden oldalára hasonló alakzatokat. Tehát ide egy A, itt van egy B oldal, és ott van a C oldal, akkor nyilván az A fölé egy olyan alakzat kerül, ami úgy aránylik a B fölé rajzolt alakzatokhoz, mint A a B-hez, mert ez a hasonlóság aránya. És ugye tudjuk, hogy ilyenkor a területek, vagy a területarány az viszont lambda négyzet lesz, innen fognak jönni az A, B és C helyett az A négyzet, B négyzet, C négyzet. És akkor azt mondja a Pólya, hogy ha azt mondjuk, hogy ez nem csak téglalapra, hanem minden hasonló alakzatra igaz, és ezt a hasonlóság segítségével be lehet látni, hogy ez az a ekvivalens, akkor egy egész triviális bizonyítást kapunk, mert erre a derékszögű háromszög oldalra egy másik derékszögű háromszöget rajzolunk. Tehát ne egy ilyen sárkányt, ne is egy négyzetet, hanem egy derékszögű háromszöget. Arra az oldalra egy hasonlót, az lesz ez, és erre az oldalra pedig a hasonló az lesz. És hát teljesen világos, hogy ez meg ez az a nagy, mert hiszen pont kirakja ez a mi a fenének mondják, ez befogó, átfogó tételek, vagy a derékszögű háromszög hasonlósága. Vagyis ez visszatérve az eredeti kérdésre, hogy nem tudom, a piros, visszatér az eredetére, hogy A négyzet, meg B négyzet, C négyzet, mert ez meg ez, az pontosan ez. Ennyi a bizonyítás, ez a Pitagorasz tétel. Na, ez egy érdekes analógia. Tehát ez is elolvasható részletesen, most nem akartam belemenni, csak jelezni, hogy érdekes gondolatok vannak. És a másik, amire fölhívna a figyelmet, mielőtt mondom a ronda részt, az lesz az egyetlen nehéz része az előadásnak. Az nem ronda, gyönyörű, csak kicsit nehézkesebb. Szépnek tényleg szép szerintem. Azért választottam, mert én alapvetően beleszerettem ebben már 20 éve, és azóta, ha lehet valahol elmondani, nagyon ritkán lehet, ezért időnként megpróbálom, és most... Igen, most ezt meg fogom mutatni nyilván. Oké. Na jó, tehát egy előszóval akartam kezdeni, ami most következik, az egy másik fantasztikus dolga a Pólyának, egyébként ezt a lakatos átvette tőle, hogy ők az Eulert sokkal többre becsülték, mint a Gausst, mert azt mondták, hogy az Euler pedagógus volt, és minden gondolatát leírta. Segítséget ad annak, aki matematikus akar lenni, mert látják, hogy gondolkodik. A Gauss egy titkolózó, zsörtölődő vénember volt, aki mindent eltitkolt, mindenki elől olyan bizonyításokat írt le, hogy azt a jóistenen kívül és rajta kívül senki nem értette, abból tanulni semmit nem lehetett, mert nem értették. Az Euler meg mindent megmondja, ez onnan jött az ötletem, hogy? Na nézzük meg egy ilyen Euler bizonyítást.
Ez pedig a következő, egy merész analógia címet adtam neki. Azért merész, mert a véges és a végtelen között nagyon sok probléma van, és nagyon sokszor nem lehet általánosítani, de a zseni az jól érzi, hogy mikor lehet. És hát itt lehet. A kérdés az volt, ez Jacques Bernoulli tette föl, és egyik testvérse pedig volt neki jó sok, többek között Jakob, aki a valószínűség számítás megalkotója, meg Nikolász, meg rengeteg Bernoulli volt, fizikusok, matematikusok. A Bázeli Egyetemből Eulernek azért kellett elmenekülnie, mert ott soha nem lett volna professzor, mennyi Bernoulli volt, hogy mire azok kihalnak, addigra ő is meghal. Ezért elment Szentpétervárra, és onnan lettek a Königsbergbe, és onnan lettek a Königsbergi hidak, ott fedezte fel a gráfelmélet alapfogalmait, ott indult el a gráfelmélet a Königsbergi hidak problémájával, mert oda kellett menni, mert ott professzor lehetett, mert ott nem voltak Bernoullik. Úgyhogy neki otthon nem sok, ugye senki sem profita a sejtházában, ez egy nagyon jó példa nála is. Na és akkor a következő van, hogy azt kérdezte ez a Bernoulli, hogy a természetes számok négyzeteinek reciprokus összege ez hova tart. Azt belátni, hogy konvergens, az könnyű, mert lehet becsülni fölülre egy olyan sorral, mi 2, tehát akkor nyilván ez is konvergens. De a kérdés, hogy mennyi? És az Eulernek egy fantasztikus ötlete támadt, hogy megpróbál egy olyan összefüggést, amit polinomok körében ismerünk, általánosítani végtelen polinomokra, ami ugye valami egész más, mert véges helyett végtelen az nagyon gyakran nem működik, mert a végesre igaz az, hogy a rész kisebb, mint az egész, de ez a végtelenben nem igaz. Honnan tudjuk, hogy az összefüggés, amit ő általánosít, az igaz lesz? De ő jól érezte, hogy ez igaz lesz. De tudta, hogy luk van benne, még 30 évig 3 további bizonyítást produkált, hogy a lukakat hogy tömje be, hogy ez nem rossz, amit ő csinál. Egyébként millió ellenőrzést csinált, csomó másra kipróbálta, aminek tudtuk az eredményét, és ezzel a módszerrel is az eredmény jött ki. Tehát azt mondta, hogy ez nagyon megnyugtató, ez a módszer valószínűleg jó. Most miért hátra megyek? Na szóval a következő 3 dián van egy kis matematika, ezen gyorsan át fogok ugrani. Ugye polinomok vannak fölírva, és a gyökök és együttható közti összefüggések, és annak egy pici átalakításai. Ezt mindenki tudja, mert ezt tanuljuk, ez véges, ez polinomok, ez algebra, ez még algebra, tehát ebben semmi végtelen nincs. Mert ezek véges polinomok, véges számú gyökük van, különböző gyökök, akkor ezek az összefüggések igazak. És ugye a legnevezetesebb az a harmadik, hogy az A1 az 1, hogy mínusz A0-szor 1 per alfa 1 meg 1, tehát ez az utolsó sor, ez a legfontosabb. Eznek az analógiát fogja használni, mert ugye nekünk 1 per n négyzetszerű sorunk van, tehát valami olyasmi kell, hogy az alfa 1, alfa 2, alfa n-ben megjelenje majd az n. Tehát ezt tudjuk. Azt mondja, hogy ezt vigyük tovább, azért kellett párosra vinni, mert a színusznak 60 sorban csak páratlanok vannak, és ha x-el leosztom, akkor csak párosak lesznek. Tehát nézzük meg, hogy páros fokú polinomokra lesz az egyes azonosság, hogy a polinom együtthatója, az a B1, B2, igaz lesz az, hogy B1 az B0-szor 1 per béta 1 négyzet, a béták a gyökök. Oké? És akkor most jön az Euler ötlete. Alkalmazzuk ezt a színuszra, ami egy végtelen sor, tehát végtelen polinom lesz. Ugye a színusz x egy a 0 egyenletre alkalmaz, ami végtelen sor alapjában úgy néz ki, aminek a gyökeit tudjuk, hogy 0 pi, mínusz pi, 2 pi, mínusz, mindenki tudja a színusz gyökeit, mert hol metszi az x tengelyt, ezek nevezetes értékek. Ha elosztod x-el, akkor eltűnik a nulla mint gyök, és akkor már a polinom páros fokú lesz. X négyzet, x a negyediken, x a hatodiken, x a nyolcadiken. Erre már lehet alkalmazni, és a gyökei meg itt vannak. Erre már lehet alkalmazni azt a gyökök és együttható közti összefüggést, amiből, ha ezt alkalmazzuk, az fog kijönni, hogy 1 per 3 faktoriális egyenlő, az első gyök az pi, tehát pi négyzet, a második 2 pi az 4 pi négyzet, a harmadiknak 3 pi az 9 pi négyzet, egy egyenlőség, és ebből csak azt kell észrevenni, hogy ha pi-vel felszorzol, akkor a 3 faktor az 6, tehát pi négyzet, jaj, hülye vagyok, a négyzetlen, na, itt a kánikula, tehát a 2-es az hiányzik. Tehát a pi négyzet per 6-tal egyenlő az összeg, ami egyébként 1,69 valamennyi. A Euler maga végig számolta az első 100 tagját, és 4 vagy 5 tizedesig azonos volt az ő általa tippelt pi négyzet per 6-tal. Tehát úgy tűnt, hogy nem lehet nagyon rossz ez az eredmény, de azért nem lehetett senki biztos benne. Mert hogy az analógiában van egy luk,
hogy egy olyan tételt használsz, ami végesben ismert, de végtelenben senki nem tudja, hogy így van-e. Tehát végtelen polinomok. Az a poén, hogy ez a végtelen polinomokra is működik. Tehát ez a 20. századra teljesen tisztában lett téve, hogy ez egy működőképes eljárás, ez létezik, megy, és így meg lehet kapni ilyen jellegű dolgokra a választ. Most arra senkit nem akarok fárasztani, hogy az ő további példája, hogy mi mindenen ellenőrizte ez a módszer működik, kijött neki például a Pi/4 a Leibniz sorra, meg szóval rengeteg minden, amiről tudtuk, hogy mennyi, azon ellenőrizte, és működött. Ugye a forrás, ezt azért akartam kivetíteni, hogy nem biztos, hogy mindenki ismeri, az eredeti angol kiadás az 1954-es, azaz pont 70 éves most, azért is örültem, hogy ha már évfordulókról beszéltek itt előttem, ez is egy évfordulós könyv, ez pontosan 70 éve jelent meg Princeton University Pressnél. 1-es és 2-es kötet, Magyarországon is 2 kötetben jelent meg, az első az a indukciós analógia, és a második a plauzibilis gondolkodás művészete. Nagy volt a csábítás, hogy másodikról beszéljek, mert abban rengeteg Bayes-i gondolkodás és Bayes statisztika, ami egyik kedvenc területem, de ebben most nem akarok belemenni, tehát ezt hagyjuk. Majd egyszer egy előadás arról fog szólni, és akkor most jön ezután a zárás a végtelen bolyongásokra a bevezetőben. Ezt el akarom mesélni csak azért, mert maga Pója is azt írja, hogy a legnagyobb eredménye, hogy amikor ezt közülte a megoldást, azután 100 évvel még nem született semmi jelentősebb eredmény ezen a területen, mint amit ő írt. Ezt ő maga írja, hogy mindjárt vetítem ki, hogy miben a Sztár Gyulának írja, hogy valószínűleg az életem egyik legnagyobb eredménye, mert azóta se tudták felülmúlni. Ez a következő, ezt most elmesélem, ebben semmi matematika nincs. Tessék elképzelni, hogy mondjuk New Yorkban vagyunk, és nem toronyházak vannak, hanem minden ház egyszintes. Tehát csak, és az utcák saktáblaszerűek, tehát csak jobbra-balra, előre-hátra lehet menni, és tulajdonképpen a meseszöveg az, hogy valaki elment egy bárba, és hát sajnos bánatába vagy valamibe totál berugott. És kijön a bárból, és az a kérdés, hogy haza fog-e jutni. Fogalma sincs, hogy hol lakik, mert tök részeg, fogalma sincs, hogy merre kéne elindulnia, véletlenszerűen bolyong. Azért hívják ezt véletlen bolyongásnak, mert hogy véletlenszerűen bolyong. 1/4 eséllyel lép jobbra, 1/4 balra, 1/4 előre megy, 1/4 hátra. Az volt a kérdés, hogy mi annak a valószínűsége, hogy valaha hazaér. A poén az, hogy 1. Tehát biztos, hogy hazaér. Ugye ez elég megkökkentő eredmény. Azt gondolom, hogy azért egy rossz hírt is hozzáteszek, hogy ez tarthat nagyon sokáig. Tehát mondjuk 32 év alatt hazaért, vagy 1000 év alatt, akkor már meghal útközben. Ez csak annyit állít, hogy hazaér. De ami a sokkoló, és azért mesélem itt a végén, mert az analógiákról volt szó, a 2 dimenzió és a 3 dimenzió az egy kedves analógia, egy háromszög tetraéder, ugye rengeteg háromszögre vonatkozó igazságot próbálunk átvinni tetraéderre. Ott is van például egy közismert, ami nem teljesül, hogy a tetraédernek is van súlypontja, van beírt gömb középpontja, körülírt gömb középpontja, de sajnos magasságpontja nem biztos, hogy van. Tehát az analógiák néha megbuknak, amikor dimenziót váltunk. És itt is megbukik. Ha toronyházak is vannak New Yorkban, pedig vannak, sok, akár több 120 emeletesek is, tehát ha fölfelé is mehet 1/8 esélye, meg lefelé is, meg jobbra, balra, előre, hátra, tehát ha 8 irány van, akkor már 1/3-nál kisebb az esély, hogy valaha hazaér. Tehát ez már necces. Szóval berúgsz, akkor New Yorkba nem fogsz hazatalálni. De faluba, egy magyar faluba valószínűleg igen. Tehát, jó, na szóval azt gondoltam, hogy ez egy olyan jó poénos bezárás, és még egyet lépek, mert itt van a szöveg, ezt azért felolvasnám. Én alapoztam meg a bolyongás elmélet problémakörét, és megvalok önöknek még valamit. Nemrégiben adtak ki egy terjedelmes kötetet ebből a témakörből. Ezt lapozgatva nekem úgy tetszik, hogy a többi között még mindig az én tételem a legérdekesebb. Tehát ez az állítás, hogy egy valószínűség és 1/3, kevesebb, mint 1/3 tér vissza térbe, tehát hogy ott nem sikerül. Azt mondja, hogy ebben a levélben, amit ír a Sztár Gyulának, ott van ez a megjegyzés, tehát ő maga is úgy érezte, hogy ez egy nagy eredménye volt, hogy ez kijött. Egyébként emögött is végtelen sorok vannak, és nem akarom elmesélni, mert bonyolult. Ez valszám.
És akkor azt mondanám, hogy az előadás itt véget ért. Ha van kérdés, akkor természetesen szívesen válaszolok, és aztán utána átmehetünk a másik PPT-re.